A Gyöngyszemeink iskoláskor előtti intézmény a gyermekhét alkalmából gazdag és változatos programot állított össze az óvodásoknak. Poligongyakorlatokat, ügyességi játékokat játszottak, ott jártunkkor pedig a városháza előtt krétával rajzoltak a gyermekek. Ezen a héten egy kiemelt eseményként kezeljük ezt a hetet, mégpedig az 5 napból áll a gyermekhetünk, amely 5 napban 5 féle programot szervezünk a gyerekeknek. Az 5 féle program jelenti azt, hogy van sporteseményünk, akkor krétarajz, akkor kulturális programunk, ezen kívül van kirándulásokat szervezünk, és kézműveskedünk. A hét eseményein a község összes óvodája részt vesz, így mindenki részese lehet a színházi előadásnak is. A kultúrprogramokkal kapcsolatban viszont 2 féle előadást, és mégpedig 2 mesét, a Piroska és a Farkast, és a Hamupüpükét fogják megnézni a gyerekek. Az egyik balettfeldolgozásban, a másik pedig egy ilyen mesejátékot, és az a színházteremben, azzal, hogy törekszünk arra, hogy minden gyereknek elérhetőek legyenek ezek a programok a községben, és ha helyileg nem tudják megoldani, akkor utaztatjuk a gyermekeket. Az ovis csoportok a Magyar Kanizsai Önkormányzat által labdákat kaptak ajándékba, melyet Teszlics Zorán, a községi tanács ifjúsággal és sporttal megbízott tagja, és Milos Krávics, a Magyar Kanizsai Községi Képviselőtestület elnöke adott át.